Már körülbelül augusztus vége óta itt csücsül a stúdióban ez a Deadpoolos építőkészlet, 2002 darabos, több mint 30 centi magas, a Joybirds-től kaptam, de hát jó pár készletet kaptam tőlük, ezt pedig a végére tartogattam, de úgy gondoltam, hogy most már ideje előszedni és megnézni. Zoli vagyok, ez itt az Összeraklak. Tartsatok velem! Szigorúan vett unboxing most nem lesz, ugyanis nem eredeti dobozában kaptam a készletet. Annyit tudok elmondani, hogy 3 fázisra lesz valószínűleg bontva az összerakás, mert 3 nagy zacskót kaptam, plusz az összerakási útmutatót, amit azért nézzünk meg együtt. Az összerakási útmutató front részén láthatjuk a kész Deadpool modellt. Ha jól tudom, egyébként őt több pózba is el lehet majd helyezni, fegyvert másik kezébe rakni, ninja póz, stb. Ide a Deadpool feliratot megkaptuk, 14 év felett ajánlott, 76-107-es a termékkód, 2002 darabos. Elméletileg van benne light brick, tehát világítós elem, a válvédőjén lévő elemeket emeli még ki, valamint a bal alsó sarokban láthatjuk sötétbe burkolózva is, hogy például a pengéi zöldesen világítanak elméletileg, meg a puskája is, és a mellkasa is izzik sárgás fénybe, ezt azért megmutatom közelebbről is. A hátoldalon láthatjuk azt a bizonyos másik pószt is, ez már olyan Deadpoolosabb a 2 nagy katanával, 35 centi magas lesz a kész modell, 27,5 centi széles, és 21 centi lesz a mélysége. Még azért lapozzunk bele az útmutatóban magába. Hűha! Itt aztán bele vannak zsúfolva a lépések az oldalakba. Hát az látom, hogy az első fázis a 2 láb lesz. Hogy 2 oldalon már 20 lépést megkapunk, nem is tudom, hajtsam tovább. Azt a mindenit. Hát ezt azért nem aprózták el. Második zacskó. Mondjuk csodálkoztam is, mert nagyon-nagyon vékony volt az összerakási útmutató. Tehát konkrétan 20 oldalon lezavarja az egészet. Jó, hazudok, 22 oldalon. 2002 darabos, még egyszer elmondom. Fú, jó picik a képek. Itt aztán úgy látom, hogy kell majd figyelni. Remélem azért nem lesz olyan gázos az építése, mert maga a modell az nagyon tetszik, kíváncsi vagyok rá. Na, én el is kezdem összepakolni, és akkor láthatjátok, hát ezt nem tudom, hogy osztom fel fázisokra, hát szerintem bemutatom majd a 2 lábát, utána elkészül a törzse, karja, stb. És akkor a kész modellt meg majd megnézzük a végén. Az első fázis végére megépült a 2 lábunk egészen a combrész tetejéig. Hát annyiban volt talán egy icipicit monoton, hogy mindkettő lábat tök ugyanúgy kellett megépíteni, kivéve a lábfej 2 oldalát, mert az pont ellenkezőleg van, valamint ugye a lábaknak a tetejét és a térdrészét, és tök jól néznek ki a vörös-fekete elemekkel, nekem nagyon tetszenek. Láthatjátok, hogy ide kellett matricát helyezni, ide is kellett, meg oda is kellett már matricát helyezni, a lábszárvédő rész, valamint ugye a térdvédő páncélrészhez. A lábakban több helyen van izület, például a térdnél, úgyhogy itt lehet mozgatni, valamint lehet még ezt a részét hajtani, és magát a térdvédő részt is lehet fellehajtani, úgyhogy már a lábon is egész sok mozgatható elemrész van. Az elején nem is mutattam a matricát, megbújt az összerakási útmutató belsejébe. Hát látjátok, hogy már használtam fel belőle, de konkrétan 18 darab matrica, nem is, 22 darab matrica van benne, bár valamelyik duplázva van. Nem olyan vészes, meg egyébként jó a minőségük is. Minden esetre eddig szerintem ez tök jól néz ki, és ahhoz képest, hogy most hirtelen még a márkáját se tudom, annyira kis márka készítette, mégis tök jó minőségűek az elemek, és jól összepattannak, és pöpecül néz ki maga a láb is. Tehát szerintem a végeredmény is szuper lesz. Csak hogy hátulról is lássátok már őket. Így mutat. Tetszenek ezek a bordó színű elemek. A második és a harmadik fázist azt megcseréltem, pontosabban meg kellett cserélnem, ugyanis elkezdtem építeni a törzs részét, de szembe jött egy probléma. Kellett ez a light brick, amiben viszont
2 LR41-es kis mini bombelem kellett, ami nemhogy itthon nem volt, de nem kaptam sehol a környéken, úgyhogy nem szerettem volna addig állni az építéssel, ezért áttértem a harmadik fázisra, amiből láthatjátok, rengeteg apróságot el kellett készíteni. Katonákat, fejet, a 2 kart, valamint a puskát. Íme a puska szerintem tök jól néz ki, és most jön egy olyan dolog, amitől én, nem szoktam vulgáris lenni, tudjátok, de konkrétan beszartam. Ezek a típusú kék elemek, ezek fluoreszkálnak, tehát konkrétan feltöltődve fénnyel, utána sötétben világítanak. Hát brutálisan jól néz ki, megpróbálom majd megmutatni nektek. Ugye itt a 2 kar egészen vállig, a csatlakozásokkal, a tenyérben itt is egy világítós elem, és kicsit máshogy kellett őket beállítani, valamint itt van egy rúdszerű rész, ide kell a puskát majd rácsatlakoztatni. De ezek is szerintem tök jól néznek ki. Hát az egyik legegyszerűbb elem egyébként a feje, de hát igazából hozzá, amit kell, ez nincs mit hozzáfűzni. És még itt van a 2 katonánk, ezek egyedi elemek, ugyanis a 2 penge rész az már egyben így megvolt, csak a markolatot kellett elkészíteni hozzá, de nekem ezek is nagyon-nagyon tetszenek. Nem sokat fogtok látni, ugyanis lekapcsoltam a villanyt, de konkrétan a puskának a világító fluoreszkáló elemei így néznek ki, hogyha sötétben van. És ha már beszéltem a Lightbrickről, ezt azért megmutatnám, ugye benne van a 2 kis gombelem, és egy tengelyel kell aktiválni, ezt így bedugjuk, elforgatjuk az óramutató járásával megegyező irányba, és akkor kapcsolja be a világítását, visszaforgatva pedig szépen kikapcsolja. Miután végre meglettek az elemek, tovább építhettem a testét, a törzs részét, valamint a mellkasát Deadpoolnak, úgyhogy ez is elkészült végre valahára. Jó masszív szerkezet, láthatjátok a hátulját is, szép kis ezüstös, feketés, vörös árnyalatot kapott, és ez a 2 oldalsó rész, ez mindenképpen el akar mozdulni, ezek ilyen forgatható elemek, és ott bent helyezkedik el a LED világítás, úgyhogy ha bekapcsolom, akkor ez szépen világítani fog, de azt majd a kész modellnél fogjuk megnézni. Jó masszív egyébként itt a felső része is, ugye ide kell majd a fejét rácuppantani. Itt van aztán vértezete körbe-körben, ugye a 2 kéznek van itt a hely, a lábak pedig ide alulra fognak majd rájönni. Elkészült Deadpool, ami lényegében egy Deadpool mecha egyébként, tehát lényegében olyan, mintha robot lenne, vagy robotruhába lenne öltöztetve, páncélzatba, mint mondjuk vasember, de szerintem ez egyáltalán nem árt neki, sőt, szerintem brutálisan jól néz ki. Az összerakás során láthattátok már a különféle testrészeket, darabokat, összepattintottam, és így se veszített a szépségéből, nekem továbbra is nagyon-nagyon tetszik. Na de nézzük meg közelebbről. Deadpoolunk 35 centi magas, szóval egyáltalán nem olyan pici, nagyon stabilan áll a 2 lábán, és lehet még a szögét a lábainak állítani a csípőizületnél. Szerintem tök jó készlet, már elmondtam. Láthatjátok, hogy simán forgatható is, tehát nem esik szét, nem akar szétesni, nem akarnak lepattanni róla darabok, úgyhogy tényleg tök masszívan össze lehetett építeni. Egy picit nézzük meg közelebbről egy-egy szekcióját. Itt a feje, ugyebár ez a legegyszerűbb része, ezt egyébként lehet forgatni, tehát sok szögben lehet állítani, akár 360 fokban is, bár ugye az valószínűleg annyitra nem használ Deadpoolnak. Nagyon-nagyon jól néz ki a páncélzata, mind a váll, mind a mellkas. A vállain ezek az aranyozott részek, amik olyanok, mintha töltények lennének, ezek még jobban mutatnak, szerintem ez egy tök jó részlet, ami feldobja. A mellkasába itt a matricázott páncélrészek között láthatjátok ezt a kék elemet. Itt látszódik a világítás, hogyha hátul bekapcsoljuk. Mindjárt meg is fogom majd mutatni, csak ahhoz le kell a katonákat pattintani a hátáról. Érzékenyebbek forduljanak el, haladunk tovább ágyék felé. Láthatjátok, hogy a kidolgozása itt is ugyanolyan jó. Matricákkal vissza van még adva a hasán, az izomzat is, a bal kezén szintén matricázott páncélzat fut végig. Ami nekem nagyon tetszett még, látjátok, hogy tök egyedi, és lehet, hogy nem egyedi, csak más készletnél még nem láttam, új perc elemeket kapunk. Ezek stabilak,
fennmaradnak, és tényleg úgy néz ki, mint egy gyúj, lehet őket állítani akár egyessével, és ide a tenyerére kapott még egy foszforeszkáló elemet. Az összerakás során rosszul mondtam, fluoreszkálót mondtam, de ugye a fluoreszkáló elemek csak addig világítanak, míg megvilágítják őket, ezek pedig elnyelik a fényt, majd utána kibocsátják, tehát foszforeszkáló, mea culpa. A másik kezénél van egy fegyverünk, amit igazából nem a kezében tart, hanem ez kicsit cselesebben kellett megoldani, mégpedig itt a hosszanti részre kellett belepattintani a tenyeréből kinyúló kis rúdelemet. De szerintem ez tök jó megoldás. Maga a fegyver jól néz ki, jól mutat, ez is mozgatható annak hála, hogy csak azon a rúdon van, és láthatjátok, hogy ezen is vannak foszforeszkáló elemek, amik sötétben világítanak, ha feltöltődnek fénnyel. Még nézzük meg a lábakat, amik szintén végigpáncélozottak, szintén felmatricázottak. A térdüzeletnél lévő páncélrész az állítható, valamint az oldalánál lévő páncélrészt is lehet mozgatni előre, hátra, mindkettő lábnál, látjátok, és a lábfejen stabilan áll, amin szintén van még itt egy kis állítható elem. Úgyhogy, mint mondtam, ez egy nagyon-nagyon stabil készlet. Vessünk még egy pillantást a hátára, ugyanis itt is van egy igazi nyalánkság, ide van felpattintva a két katona, egy kis tartószerkezetet kellett ide felépíteni, ahol rá lehetett a katonákat pattintani, amik egyébként nagyon-nagyon jól néznek ki. Konkrétan az egész háta mentén végigfutnak, és majdnem a teljes testhossza a katonáknak a hosszúsága is, és ez a szekció, a penge szekció, ez egyedi elem szerintem, ugyanis ezek alapból egyben el voltak készítve. Lepattintottam a katonákat, ugyanis meg szeretném még mutatni, hogy hol rejtőzik a light bricknek a vezérlő irányító mechanikája. Van itt ez a vörös rész középen, és ezt itt fel lehet hajtani, és ott benézve, ott van a light brick, abba lehet ugye beledugni ezt a tengelyt, és hogyha beledugom, elfordítom az óramutató járásával megegyező irányba, akkor szépen bekapcsol a világítás. Meg is próbálom most nektek prezentálni. Lyukérzék, gyere elő! Aha, tessék! Jó, hát picit amúgy villog, mert megfelelően kell benne tartani a tengelyt, de sikerült! Tessék, világít kéken. Szerintem ez egy tök jó extra, bár ez hasonlít ahhoz, mintha egy ugyanolyan kis magkor lenne a melkasán, mint vasembernek, és akkor csak visszafordítva a tengelyt, pedig kialszik a fény. Visszahajtjuk a hátán a panelt, és mehetnek is akár vissza a katonák. Hát magát a foszforeszkálást nem tudom mutatni nektek, ugyanis ha én most itt lekapcsolom a villanyt, akkor valószínűleg a kameraképen nem látszódik majd semmi, de tegyünk egy próbát, azért az a mobil annyira még nem jó. Hát konkrétan ennyi látszódik, majdnem semmi. Higgyétek el, hogy élőben azért látszódik, hát nem olyan erősen foszforeszkálnak az elemek, de azért valamennyire mutatnak. És lőn világosság. Szóval ennyi lényegében sikerült azért megnézni minden szegmensét, szekcióját. Szerintem azt kitaláltátok, hogy nekem nagyon-nagyon-nagyon tetszik. Az elemek meglepően jók voltak, tehát igazából úgymond egy kis no-name márka, valami LY márka készítő, ha jól tudom. Volt is félelmem emiatt, de kellemesen kellett csalódnom. Nem volt benne hibás elem, tök jól néznek ki, stabilak, jól fognak össze, tehát erre egy szavam se lehet. Aki szereti Deadpoolt, aki szereti a mecheket, azoknak szerintem kihagyhatatlan ajánlat. Még azért megfordítom így nektek. Továbbra is azt mondom, hogy egy stabil készlet. Bár néha olyan, mint a csípő ficamos lenne. Hoppá! Ez ne tévesszen meg titeket. Stabil ez a készlet, higgyétek el, csak nem szabad hagyni, hogy teljes spárgát vágjon. De legalább ennek a póznak köszönhetően tök jól beállt most a karja. Ez a póza fegyverrel, szerintem a puskával, ez jobban mutat így, mint eddig volt. De nem? A készlethez a szokás szerint megtaláljátok a linket a videó leírásában, a Joybricks-nél be tudjátok szerezni 40 pár dollárért, hogyha jól tudom, szállítással együtt, úgyhogy egyáltalán nem vészes, nincs 20 000 forint se, vagy maximum 20 000 forint, 2002 darabos készlet, és brutálisan jól néz ki, és még világítás, valamint foszforeszkáló elemek is vannak benne, úgyhogy szerintem teljesen megéri. Ha tetszett ez a bemutató, akkor létszi, iratkozzatok fel a csatornára, dobjatok egy lájkot, én pedig hamarosan érkezem a következő bemutatóval. További szép napot nektek, vigyázzatok magatokra, sziasztok!